Na, és akkor egy gyors bemutatkozással kezdjünk. Ki vagy te, és hogyan alapítottad meg a Severance-t, és miért? És miért, főleg, hogy miért is alapítottam meg itt egy történelmi borvidék kellős közepén, ugye, a Tokaj-hegy lábánál. Hát igen, hát ez mondjuk nem egy általános szitu, vagy nem egy átlagos helyzet, ez kétségtelen. Tehát én mészáros-komáromi dénes vagyok, semmiféle italos múltom nincs, teljesen más világból jövök, valójában most is egy picit azért teljesen más világhoz tartozok, és ebből a szempontból nincs jelentősége egyébként. De így belecsöppentem ebbe az italos világba, és az a helyzet, hogy hát ez annyira szép nagy csöppnek minősült, vagy annyira szép nagy csöpp lett végül, hogy valószínűsíthetőleg itt is ragadok, mert azért ez egy sokkal jobb közeg, mint helyszín, mint pedig egyébként munka szempontjából, amit mondjuk eddig csináltam. Az, hogy miért is jöttünk, vagy miért is jöttem ide Tokaj-hegy aljára, és miért pont a ginnel kezdtem el foglalkozni, az is igazából egy hosszú ráhangolódásnak az eredménye, mert megmondom őszintén, a gin engem soha nem érdekelt. Tehát ez egy teljes mértékben egy ilyen side projectnek indult, mert ami engem most is érdekelt, meg mindig is érdekelt, mármint nagykorúságom óta természetesen, az a whisky. Az a whisky. Tehát engem mindig is a whisky érdekelt. Arra jöttem rá még nagyon viszonylag korán, hogy egész jól meg tudom különböztetni egymástól a whiskyket, és hogy erre elég jó a memóriám, és egy idő után rájöttem, amikor így bárokban nem azt szolgálták föl, tudod, mint amit egyébként megrendeltél, és akkor kezdtem el rájönni, hogy ezzel lehet, hogy érdemes volna foglalkozni, úgy komolyabban is. És hát ugye az, hogy miért is Tokaj-hegy alja, ha valaki egyébként ebben az országban whiskyvel akar foglalkozni, akkor szerintem nagyon sok szempontból Tokaj-hegy alja a legjobb. Mik ezek a szempontok? Ugye az egyik nagyon fontos szempont az például az, hogy a whiskyt azt hordóban érleljük. Na most ugye itt van nekünk a zempléni csodálatos tölgyfa hordónk. Tehát ez messze földön híres, most már külföldiek is ide járkálnak érte, és amikor én Hollandiában tanultam whiskyt főzni, meg nem mellesleg gint is, akkor háromféle faanyagot különböztettek meg ott az oktatáson. Az egyik volt ugye az amerikai tölgy, ami egy klasszik vaníliás, vanília túlsúlyos tölgy, a másik az a francia volt, ami egy döntően taninos túlsúly, ami persze nem pejoratív ez a túlsúly, csak hogy ezt kell tudni, hogy annak a faanyagnak mondjuk ez a karakterisztikája. És harmadiknak pedig fogalmuk sem volt, hogy én magyar vagyok, és harmadiknak pedig kiemelték, hogy és ott van a magyar zempléni tölgyfa. És azt mondták, hogy abban lehet a legkifinomultabb párlatokat érlelni. Mert egy nagyon szép balansz van benne, tudod? A taninosság meg a vaníliásság mellett. És éppen ezért azt javasolták. Úgyhogy amikor nyilván kiderült, hogy én magyar vagyok, magyarként ülök ott, akkor így hát elég sok barátom lett így hirtelen. Pláne, hogy tudták, hogy ide akarok jönni Tokaj-hegy aljára. Úgyhogy igazából ez az egyik dolog, ugye, hogy ez nekünk itt van. A másik pedig, hogy ugye a whisky világban most már egyre többen keresik például a használt asszús hordókat, illetve a használt tokai egyéb hordókat. Azt tudni kell persze, hogy ezt úgy hívják, hogy ezt a whiskyket ugye finiselni szokták, nem minden esetben természetesen, de azért döntő többségét finiselik. Ez azt jelenti, hogy az alapérlelési időszak után átteszik egy másik különleges hordófajtába. És a legtöbbet használt hordók, ezek általában a seris, madeirás hordók, ilyesmi, viszont hát azt meg észre kell vegyük, hogy egyre kevesebben fogyasztunk, mind serit, mind madeirát. Ergo egyre kevesebb seris és madeirás hordónk van. És ilyetén ugye meg mindenkit ugye jobban mozgat az újdonság, és ezért elkezdték keresni a tokai hordókat is. Úgyhogy most már, hogyha beírod az interneten, hogy tokai cask finish whiskyt keresel, tehát hogy tokai hordóban finiselt whiskyt keresel, akkor ki fog dobni egész sokat. Úgyhogy ez a másik dolog, ami miatt itt vagyunk. A harmadik pedig, hogy ugye a whiskyt az földfelszín felett érleljük. És mint hogy földfelszín felett érleljük, ezért van egy nagyon fontos
körülmény, amivel számolnunk kell, ez pedig a hordóból való elpárolgás. Ezt úgy hívják szaknyelven, hogy angel share, ugye ez az angyalok jussa, ami ugye minden évben folyamatosan elpárolog. Ez Skóciában egyébként egy olyan 1 és maximum 2,5-3% között szokott lenni. Ugyanez Kentuckyban az első évben akár 14% is lehet. Tehát rettentő nagy a különbség, és valójában ez a különbség a levegő páratartalmától függ. Na most, ha megnézzük ugye, hogy az országban hol a legpárásabb a levegő, hát az itt Tokaj-hegy alján. Ugye a Botrit is se hülye, az se véletlen itt telepedett meg. Úgyhogy vannak ilyen nagyon komoly, valójában ezek ugye mind gazdasági szempont, ami miatt, hogyha valaki ezzel akar foglalkozni, akkor ide jön Tokaj-hegy aljára. Csak hát ugye, tehát az, hogy az ember elkezd viszkivel foglalkozni, az egy borzasztó rizikós sztori. Mert ugye megcsinálod az alappárlatodat, ugye először a receptúrádat, megcsinálod az alappárlatodat, belerakod egy hordóba, legkevesebb 3 éve 1 napig ott érleled, aztán kiveszed, közben persze figyelgeted, és akkor utána dől el, hogy ez valójában alkalmas-e kereskedelmi forgalomra, vagy nem. Tehát valljuk be, hát ez reálisan 5-6-7-8 év, amire kiderül, hogy az, amit csinálsz, az iható, vagy nem iható. Úgyhogy rettentő rizikós. És ezért is gondoltam azt, hogy hát azért mellette valamit csinálni kell. Egyrészt már unaloműzés véget is, de alapvetően az, hogy egy kicsikét azért rentábilisba tudjon fordulni. Tudod, ez az egész sztori, mert hát azért rettentő sok energiát beleöltünk abba, hogy ez egy átlagos zempléni parasztház, nem? Tehát ha kívülről megnézed, akkor semmi extra. Nem gondolod azt, hogy itt bármi is készülhet, vagy bármi is készül. Ez egy tök átlagos zempléni parasztház kívülről. Belülről meg teljesen más. Úgyhogy azon gondolkoztam, tudod, hogy vajon mi lenne az a másik. És hát nyilván már a hollandok is mondták, hogy hát ugye nem egyértelmű, hogy gin. Hát nekik ugye egyértelmű, hogy gin. Ugye azért nekünk magyaroknak ez baromira nem egyértelmű, hogy gin. Pláne nem itt. Ugye, ami nekünk egyértelmű, az persze párlatpálinka. Oké, csak hát most a 150., 200., 400. gönci kajszit csináljam meg. Hát tudod, tehát ez miért lesz igazából? Nagyon szép gönci kajszik vannak. Igazából nem, tehát egyszerűen nincs benne szerintem olyan mentális kihívás, ami mondjuk engem igazán érdekelt volna, akkor inkább csináljunk valami tök mást. Ha már idejövünk és viszkit akarunk csinálni, akkor csináljunk valami teljesen mást, aminek semmi köze nincs, tudod, a pálinkához. És hát ekkor jött ugye a gin. És ha már gin, akkor legyen Tokaj gin. Mert hogy egy kicsikét próbáljuk meg reprezentálni ugye ezt az egész kultúrkörnyezetet, amiben vagyunk mindenféle szempontból. Ugye ezért van az üveg hátoldalán a Tokaji hegy, amit innen a lepárlónak a teraszáról is látni, de azt a képet, azt konkrétan én készítettem, amikor itt fölmentem a Várhegyre, és pont azon gondolkoztam, hogy vajon milyen brand, vagy mi lenne igazából a jó név ennek a lepárlónak. Akkor már megvolt ez az épület, megvolt az ötlet, megvolt, hogy ezt akarom csinálni, csak kellett hozzá ugye azért valami jó név. És fölmentem a hegyre, ugye hát akkor megláttam a Tokaji hegyet, tehát nyilván rögtön az ember elkezd fotózni, hogy hát ez azért elég csinos. És ott a hegy tetején körbenéztem, és körülbelül, komolyan mondom, hogy körülbelül 7 hegyet tudod, tehát ez ilyen idézőjeles hegy, mert ugye ami nekünk hegy, az ugye egy külföldinek még éppen, hogy csak egy domb se, de körülbelül 7 hegyet lehet innen látni pont. Tehát ha itt fölmegyünk a Várhegyre, körbenézünk, tényleg 360 fokos panoráma, és 7 hegycsúcsot tudunk így megszámlálni, és akkor itt tök egyértelmű volt, hogy Seven Hills Distillery. Kész. Úgyhogy megvolt a neve, és hát a Tokaj gin az pedig már utána egyenesen jött, pláne az, hogy ugye megvolt már a fotó a Tokaji hegyről, és nagyon bennünk volt, és folyamatosan bennünk is van, hogy ez egy nagyon nagy múltú hely, ahova így ide belecsöppentünk, és valami tök más csinálunk, mint amit itt megszoktak, akkor egy rettentő nagy alázattal kell igazából a helyi, hogy is mondjam, a borvidéknek a múltjához hozzáállni, és hogy ezt úgy kell reprezentálni, hogy ez nem csak hihető, hanem hiteles legyen, és ez nagyon-nagyon fontos. És
Tavaly nyitottunk 2020. szeptember 26-án nyitottuk meg a lepárlót, tehát igazából alig mondhatni egy fél éve gyakorlatilag, és ez a fél év alatt annyit változott velünk a világ, hogy baromi sokat, tehát valami elképesztő. Ugye 3 világversenyre beadtuk a gint, mert itthon egyrészt nem is nagyon van gin bírálat valójában, meg nem is nagyon volt ugye a Covid miatt kifejezetten pálinka verseny, vagy valami mondjuk ilyen spirites verseny. És hát igen, főleg pálinkások vannak, tudod, és ott azzal meg az a baj, hogy azért a pálinkát általában egy 20 pontos rendszerben bírálják, a gineket pedig 100 pontos rendszerben bírálják, más szempontrendszer alapján. Tehát a kettő igazából nem megfeleltethető egymással, és erre vonatkozó edukáció meg ugyanúgy, ahogy amiért én Hollandiában voltam kénytelen menni viszkit meg gint főzni, tanulni, ugyanez gyakorlatilag itthon nincs meg a bírálati szempontból is. Tehát, hogy ez még per pillanat hiányzik, de mivel, hogy mi azt látjuk, hogy egyre több az értő fogyasztó, és egyre több egyébként a jó magyar kereskedelmi gin tétel is, mert hogyha most körbenézek, azért több mint 40 darab van már. 40 magyar kereskedelmi gin tétel van, amire nyilván nem azt mondom, hogy mindegyik tökéletesen megfelelő, nyilván van benne egyfajta ízlés dolga is, ízlés kérdése is, de hogyha pusztán bírálati szempontból nézzük, akkor azt azért ki kell mondani, hogy ennek a többsége egyébként a nemzetközi trendekkel mondjuk ellen megy, ami nem feltétlen baj. Valamilyen szempontból például mi is ellen megyünk, mert hogy nálunk mi 21 fűszert használunk a ginhez. Technológiai szempontból pedig egy ilyen hibrid lepárlási módszert használunk, van egy 24 órás macerálási időszak, ahol bizonyos fűszereket 24 óráig igazából hagyjuk ázni, aztán utána pedig elindítjuk magát a lepárlási folyamatot, akkor ott gőztérbe is kerülnek fűszerek, meg magában a folyadékfázisban is frissen belerakunk fűszereket. És van 2 dolog, amit teljesen külön kezelünk. Ez a 2 dolog, az egyik az egy hárslevelű szőlő, amit nyilván Tokaj-hegyaljai, itt egy rátkai gazdától szoktuk vásárolni, a másik az pedig a bodza virág. És igazából az a kettőnek a különlegessége, hogy ezt a kettőt, ezt mi külön fermentáljuk. Tehát, hogy úgy kerül bele a ginbe, hogy kerül bele fermentatív aromatika. Ugye mi magyarok alapvetően pont erre vagyunk a legbüszkébbek már, mint a spiritek közül, ugye nyilván most a borokat nem ide véve, hogy ugye nagyon jó magyar pálinkát tudunk csinálni. Csak hogy ugye a gin készítés alaptechnológiájától teljesen életidegen az, hogy fermentatív aromatika bele tud kerülni. Egyébként abból a szempontból nagyon hasonlít mondjuk a receptúra így, például a Hendrixre is, mert a Hendrixnél ugye 2 dolgot, az uborkát meg a rózsavirágot szintén külön desztillálnak, de ott nem fermentálják őket, mondjuk furcsa is lenne egy kicsiket egy uborka párlat, valljuk őszintén, ez nem biztos, hogy annyira finom, hanem hidegen desztillálják őket. Ez egy különálló technológia, és ezeket utána blendelik össze, és ebből lesz igazából az a Hendrix íz, amit mondjuk bárki bárhol meg tud vásárolni. Na most nálunk ez hasonlóképpen működik, csak azt a 2 alapanyagot, ami egyébként nagyon hülyen reprezentálja itt a környéket is, azt még külön fermentáljuk, és aztán utána keverjük és blendeljük össze, és lesz egy nagyon szép alapginből lesz igazából a Tokaj gin. És egy nagyon fontos alapkaraktert is ad neki a hárslevelű szőlő, meg a bodza. Itt is, hát gondolom, hogyha jöttetek itt a 37-es úton, láthattátok is, hogy egyre több bodza liget is van itt, így van. Csak iszonyatosan munkás a dolog, tehát aki csinált már bodza virágpárlatot, az tudja, hogy hogy az valami elképesztő. Tehát az, hogy leszeded a virágot virágzáskor, az egy egyszerű dolog, de utána konkrétan le kell fésülni. Tehát, hogy nekünk csak a virágra van szükségünk. Azokra a zöld kacsok, így van, a szár, a kacsok, az semmi, az nem, az attól majd kivágjátok, attól igazi macska pisaszagú szemét lesz. De tényleg, tehát az valami tehát az biztos, hogy nem rakod bele a párlatba. Jó, úgyhogy ezt a 2 dolgot mi teljesen külön vesszük, és én szerintem lehetséges az is, hogy például ezeken a versenyeken azért tudtunk ilyen szép eredményt elérni, mert hogy a mi ginünk tényleg más egy kicsit.
konkretizáljuk ezeket az eredményeket, jó? Mert ugye eddig nem hangzott el maga az eredmény, én ugye tudom, meg utána olvastam, de hogy nevezzük meg ezeket az eredményeket. Ugye az első ilyen nemzetközi megmérettetésünk az még tavaly volt, az a Spirit Business magazinnak a The Gene Masters nevezetű sorozata. Az egy olyan verseny, ahol alapvetően ezüstérmeket, aranyérmeket és egy master elismerést szoktak kiosztani. Tehát nem mi voltunk az első magyarok, akik egyébként ezen a versenyen elindultunk, de az elsők, akik az arany fölötti master kategóriát megkapták. És határozottan emlékszem arra a telefonra, ez tavaly 2020 december, hát valamikor december közepén hívott egy úr ettől a Spirit Business magazintól, hogy mégis ki vagyok én, meg egyébként is, hogy mi ez az egész sztori, amit mi itt csinálunk, mert hogy tehát az volt benne az igazán meglepő az ő számukra is, hogy ezeket a versenyeket, például ezt a Spirit Business magazint, ezt úgy kell elképzelni, hogy a nagy brandek, azokat tényleg a világ nagy brandjei 5-6-7-8 tételt beadnak, és amelyik a legjobban teljesított, azt te, én és mindenki azt fogja a következő szezonba vásárolni a multiknak a polcáról, azt fogjuk leszedni. Na most én viszont oda mentem úgy egyetlen egy tétellel, és egyetlen egy tétellel nem aranyérmet, hanem rögtön mastert kaptunk. És akkor fölhívott az ember, hogy ezt ő nem hiszi el, tehát hogy egyrészt semmi italos múlt nincs, másrészt pedig az, hogy egyetlen egy tétellel első évben valaki mastert kapjon, azt mondta, hogy ő elég régi motorosott, de hogy ilyen még nem volt. Úgyhogy ez volt az első. Aztán utána a második, az már 2021-ben, február elején volt egy ilyen verseny, az igazából az italszakma oszkárjának, illetve a gines szakma oszkárjának lehet nevezni, inkább így mondom, ez a Virgin Awards, és ott több mint 800 darab kereskedelmi tétel versengett Argentínától Japánig, de tényleg a legnagyobbak, és hát nyilván oda is beadtuk. És ott meg többféle kategória volt, az egyik kategória, amiben mi indultunk, és az volt a legnagyobb, az a kortárs gin kategória. Ugye a kortárs gin kategória, abba igazából nagyon sok minden belefér, vagy beleférhet, éppen ezért a legnagyobb kategória. De azt érdemes róla tudni, hogy nem csak számban, hanem ott minőségben is ott indultak tényleg a legtöbben, és pont azok a gyártók, és pont azok a termékek, amiket én annól még a kezdetén meghatároztam, hogy hát valami ilyesmit tök jó lenne egyébként csinálni. És ezek elől elhoztunk egy olyan nagy díjat, hogy mi kaptuk meg a világ legjobb kortárs ginje elismerést. Na, és ez volt olyan, hogy így azt mondtam, hogy hát ilyen a világon nincs, hogy ez még csak a második. És a harmadik, az pedig most talán egy hónappal ezelőtt, az a London Spirit Competition, ott pedig szintén egy aranyérmet kaptunk. Úgyhogy ez a három az, amin elindultunk, és három a magyar igazságként gyakorlatilag mind a háromról minimum aranyéremmel. Tehát arany, master, meg egy teljes kategória győzelem. Gyakorlatilag ennyit hoztunk el. Hát igen, az, hogy igazából, hogy minek köszönhető maga ez a siker, amit még tényleg magyar Spirit még soha az életben nem csinált, aminek eredménye az, hogy már Sydneyben lehet kapni minket, belistáztak a Master of Maltba, ami ugye egy angliai olyan hát nem akarom egy webáruháznak degradálni, de valójában egy olyan platform, amire ez minden spirites vágyik. Tehát, hogy ugye a legtöbb gin az még mindig Angliába fogy, és éppen ezért azért az angliai piacra bekerülni, az mindig egy ilyen Kánaánnak tűnő valami. Hát gyakorlatilag ezeket kell elérni, ezeket az eredményeket. És az, hogy igazából, hogy miért értük el, vagy miért érhettük el, az tényleg annak köszönhető, hogy ez azért tényleg egy kicsit más, mint mondjuk a többi ilyen. Az, hogy átlagos gin, azzal nem pejoratíve gondolom, hogy átlagos gin, csak ugye például a London Dry kategóriában nagyon-nagyon nehéz ugye újat mutatni. Tehát ez egy nagyon klasszikus vonal, ahol tényleg nagyon dominálnak a borókásjegyek, stb. Itt nálunk viszont nem feltétlen ez volt a kihívás, hanem mi nem ebbe a London Dry-ba, hanem a desztillált gin kategóriába szeretünk mozogni, mert az egy sokkal szabadabb.
Ott sokkal több minden megengedett, tudod? És akkor már így pláne, hogy egy kicsikét több fűszert használunk, mint mondjuk az alap, akkor próbáljunk egy kicsikét ugye a helyszínhez igazodni, használjunk hárslevelőt, használjunk bodzát, használjunk íriszgyökeret, ami egyébként a magyar írisz itt őshonos, tehát a Bodrog partján is bármikor, ha mentek, akkor szépen ott látható ugye a magyar írisz. Helyi hárslevelű mézet használunk, helyi hársfavirágot, tehát mindent próbálunk így lokalizálni, és borzasztó precízen hőmérséklet alapon vágunk, ami megint csak egy tök újdonság itthon. Ugye a legtöbb, sőt gyakorlatilag az összes kereskedelmi főzdében, ahol pálinkát csinálnak, de szerintem talán még ahol gin csinálnak, ott is érzékszervi alapon vágnak. Viszont ezzel meg az a baj, hogy ez úgy tevődik össze ez az egész sztori, mint a hagymának a héjai. Tudod, és akkor lehet, hogy van köztük egy olyan ilyen héj, egy réteg, amit ha önmagában kiszedsz, akkor az nem biztos, hogy a te érzékszerveidnek jó. Viszont azt tudnunk kell, hogy az ízek meg az illatok világában 1 meg 1 az soha nem 2, hanem annál sokkal több, vagy éppen kevesebb. Ezért nagyon fontos az, hogy nem érzékszervi alapon vágunk, hanem hőmérséklet alapon vágunk. Tehát én pontosan tudom, hogy az, amit mi felhasználunk, azoknak az olajai, az hány fokon mit old ki, és mi oldódik ki belőle. És az, hogy az egyik a másikkal össze tud dolgozni, vagy kioltja egymást. Úgyhogy igazából ez a legnehezebb benne, és ehhez nem szoktak hozzá szerintem itthon a készítők, hogy egy kicsit átbillenjen ugye az agyuk a hagyományos pálinkáról, mert ott ugye nagyon nagy a szezonalitás, ott nagyon oda kell figyelni tényleg az érzékszervi dolgokra, ez kétségtelen. Viszont a ginnél pedig nagyon sokszor azt láttam, hogy kivágnak belőle egy csomó olyan dolgot, aminek alapvetően egyébként ott van a helye. Csak nem egyedülállóként, hanem az egész komplexitásában. Úgyhogy mi erre nagyon odafigyelünk, és szerintem pontosan az első bírálati lapon, amit megkaptam a Spirit Business magazintól, azon rögtön visszaköszönt ez a dolog, hogy nagyon komplex, és hogy nagyon jól átgondolt. És ez biztos, hogy egy olyan kiugrási pont, amire, hogyha föl tudunk húzni egy spiritet, akkor azzal eredményt lehet elérni. Hát nézd meg. Így van. Így, hogy gyakorlatilag ugye fél év alatt elhoztatok 3 olyan díjat, ami gyakorlatilag világhírnevet is hozott nektek. Most milyen kihívásokat látsz magad előtt, vagy hogyan fogjátok tudni ugye ebből tovább fejleszteni azt, amit csináltok? Mi az irány? Hát igen, az, hogy most hogyan tovább, tehát az egy kiváló dolog, ugye tényleg ezt nagyon sokan szokták kérdezni, hogy tök jó, hogy itt van 3 világszinten tényleg olyan elismerés, amire nagyon nem is számítottunk, pláne ilyen gyorsan, tudod? Tehát, hogy azt hittem, hogy azért majd talán ebből egyet lehet, hogy megnyerünk majd 3-4-5 év múlva. De valójában a kihívást én most abban látom, hogy ezt a minőséget, ezt föl kell tudni tartani. És itt van egy nagyon erős kompromisszum, amit kell hozni, és én szerintem jó döntést hozunk azzal, hogyha nem növeljük például a gyártási kapacitást. Itt nekünk nem cél az, hogy mindenhol ott legyünk. Tudod, nem cél az, hogy a Tokaj Gint azt te bármelyik múltért fogod, leveszed a polcról, stb. Nem cél. Itt az a cél, hogy a fogyasztónak is egy kicsikét meg kelljen küzdeni érte. Az a legjobb, ha ide jön a lepárlóba. Ha már ide jön, lehet, hogy meg is kóstolja, sőt, ha már megkóstolja, akkor lehet, hogy itt is alszik a környéken, és hogyha hajlandó ennyit kifizetni ugye egy üveg ginért, akkor feltételezem, hogy hajlandó lesz 1-2 szép bort is hazavinni, mert azért valljuk be, van belőle bőven. Úgyhogy ez nem koncepció, hogy mindenhol ott legyünk, és éppen ezért inkább azt mondjuk úgy, hogy kompromisszumot hoztuk, hogy inkább arra fókuszálunk, hogy adott mennyiség mellett ez egy föntartható minőség legyen folyamatosan. És ebbe megy bele igazából most az összes energiánk, mert ugye teljesen más fűszerekkel és alapanyagokkal dolgozunk, mint mondjuk egy átlagos pálinka főzde, és éppen ezért nagyon-nagyon nehéz beszerezni ezeket az alapanyagokat úgy, hogy folyamatosan ugyanazt a minőséget kapjuk. És hogy ennek igazából ez a kulcsa.
És ehhez itthon nem vagyunk hozzászokva, ezért van például az, hogy a borókát kénytelenek vagyunk Angliából behozatni, ami milyen hülyeségnek tűnik, nem? Hogy Angliából hozatjuk be egyébként ugyanazt a makedón borókát, amit a magyar piacon is meg lehet venni, csak az a baj, hogy amit itthon meg tudsz venni, az döntően konyhára készült, illetve konyhára szedték. Más időpontban szüretelték, mint amit ginre kell. Viszont ugye Angliában pedig ennek annyira nagy hagyománya van, hogy ott már generációs fűszerkereskedő családok kialakultak, akik nagyon jól tudják, hogy ezt egyébként ebből érdemes csinálni. És ezért vagyunk kénytelenek. Úgyhogy visszatérve ugye erre, hogy vajon mi a kihívás, ez a nagy kihívás. Ez egy borzasztó nagy kihívás, hogy a legjobb alapanyagokból dolgozzunk, és folyamatosan palackról palackra ugyanazt kapja a fogyasztó benne, mint amiért mi megérdemeltük azokat a plecsniket, amik ott vannak a palackon. És hozzáteszem, szinte tök mindegy, hogy milyen érmeket érünk el a virágban, mert valljuk be, a végső döntést úgyis a fogyasztó hozza. Tehát az, hogy te leveszed a polcról, vagy nem veszed le a polcról, és a legfontosabb, hogy utána visszamész és veszel még egyet, mert annyira ízlet, vagy pedig ott áll 3-4 évig úgy, hogy csak éppen, hogy csak ennyi fogyott belőle, az úgyis mindig a fogyasztó döntése.